akkor felvétel indul. Hallod, így lesz nagy baleset a végén! Tessék? Így lesz nagy bukás a végén! Ja, de mindenki érted? És akkor utána meg azt mondom, hogy miért megyünk ilyen szűken, hát te 8-an mentek egyszerre. Látszik van. Jó. Meg vagy kis csávó. És most rábasztam a... És elkúrtuk a rajtot, meg a gyerek beugrott mellettem az azi színűvel. Ja, azt látom, hogy elugrott.